Feleselek, de neked ez igazán fáj már. Ne szövegelj szádomban egy kibaszott szájzád. Neked csak az alapok jutnak, ne várj rám. Csöves vagy mi a neved, talán Kis Ádám? Menekülök elfele, elkapott egy járvány. 2019 kínai sárkány. Megetted az egereket, a patkány is rád vár. Nem vagyok egy rapper, csak egy ecsedi császár. Ketchupos a szövegem, felmelegedek én. Nem vagyok a nagyapád, nem vagyok egy vén. Megírom a szövegem és elrepelem én. Sötét van a szobában, elkapcsoljatok fényt. Feleselek, de neked ez igazán fáj már. Ne szövegelj szádomban egy kibaszott szájzád. Neked csak az alapok jutnak, ne várj rám. Hívjátok a számomat, független a kártyám. Hey, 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 hey. Yo, Hey, hey, hey. 2024 telefon a zsebbe. Arcotokra a mosoly fel lesz majd festve. Feljutok a magasba, de lehet, hogy a mennybe. Ne sírjatok utána, maradjatok helybe. Szívjátok a cigiket, de elkapott a nátha. Ne parászíts, földre visz, vagy beterít az ágyba. Gyógyszerezed magaddal, pofon lettél vágva. Olyan bitet rakok, ketté nyílik a szája. Feleselek, de neked ez igazán fáj már. Ne szövegelj szádomban egy kibaszott szájzád. Neked csak az alapok jutnak, ne várj rám. Csöves vagy mi a neved, talán Kis Ádám? Menekülök elfele, elkapott egy járvány. 2019 kínai sárkány. Megetted az egereket, a patkány is rád vár. Nem vagyok egy rapper, csak egy ecsedi császár. Hey, yeah.